Sziasztok, én Marci vagyok, ez pedig itt a Xiaomi Watch 2, egy Google Wear OS rendszert futtató 60-70 ezer forintos okosóra rengeteg lehetőséggel. Lássuk, milyen lett. Az óra kerete alumínium, gyárilag TPU szíjjal érkezik. A kijelző egy 60 Hz-es AMOLED panel, ami éles és szép színekkel operál, a 600 nits maximum fényereje pedig arra bőven elegendő, hogy az időt napsütésben is meglássuk rajta. Méreteit tekintve egy aktivitásmérőhöz képest nagy. Az óra töltője mágneses és USB-A csatlakozóval rendelkezik. Van hangszóró és mikrofon is, lehet vele telefonálni Bluetooth kapcsolaton keresztül, a hangminőség szerintem megfelelő, és ha már kapcsolatok, adott a Wi-Fi, a GPS és az NFC is, természetesen lehet vele fizetni és támogatott a Google Pay. Ez egy androidos óra, ami itt most két dolgot is jelent. Egyrészt azt, hogy az órán Android 11 alapú Wear OS 3.5 fut, másrészt pedig, hogy az iOS rendszerű eszközökkel egyáltalán nem működik, tehát még az időt sem mutatja, hogyha iPhone-od van. A főképernyőn az óralapot látjuk, némelyik minimálisan testre szabható és újak is letölthetőek a Play áruházból. Az alap lehetőségek között van egy animált és egy 2048-as játékkal kiegészült opció is. Jobbra vagy balra lapozva widgeteket látunk, ezeket át lehet rendezni és újak is hozzáadhatóak. Lentről felfelé legyintve láthatjuk a gyors beállítási panelt, fentről lefelé legyintve pedig az értesítések tekinthetőek meg. A tőlünk távolabbi gomb lenyomásával a telepített alkalmazások között válogathatunk. Ez eredetileg így néz ki, de én ebben a nézetben használtam, szerintem sokkal átláthatóbb és nem nézzük térerőnek a zenevezérlőt. A hozzánk közelebbi gomb dupla megnyomásával hívható elő a Google Pay, ha pedig hosszan nyomva tartjuk, a kikapcsoló menü jelenik meg. A pulzusunk és a véroxigén szintünk automatikusan egész naposan is mérhető, alacsony vagy magas pulzus esetén értesítést kaphatunk. Az EKG és a vérnyomásmérés funkció kimaradt, a testhőmérsékletet sem figyeli, van viszont elesés érzékelés, ezt többször is kipróbáltam, de a szimulált eséseimet sajnos nem érzékelte. Ha működik, akkor egy előre meghatározott ismerősöknek küld SMS-t a tartózkodási helyünkkel, és ha egy percen belül nem állítjuk le, hívást is indít. Az alkalmazásban egyébként fontos egészségügyi adatokat is meg tudunk adni, hogy segítsük a segítségünkre sietők munkáját. Van egy SOS funkció is, hogyha a hozzánk közelebb lévő gombot háromszor megnyomjuk egymás után, az óra felhívja a vészhelyzeti kontaktunkat. Ezt kipróbáltam és működött. Az értesítésként érkező üzenetekre többféleképpen is tudunk válaszolni. Választhatunk egy csomó emoji közül, gépelhetünk a billentyűzeten, de lehetőségünk van diktálni is magyar nyelven. A nagy csevegő platformok közül egyedül a WhatsAppnak van Wear OS-es alkalmazása, a többiek esetében be kell érnünk az értesítésekre való reagálással. A billentyűzet erre a célra egészen jól használható, vannak javasolt szavak, és a csúsztatva gépelünk megpróbálja kitalálni, hogy mit szeretnénk írni. Több mint 160 sportmód közül választhatunk, az e-sport vagy a sakk is nyomon követhető, persze ebben az esetben főként pulzusmérésről van szó. Az alváskövetés esetén bekapcsolható egy bétában lévő légzésfigyelés is, ami légzési pontszámmal ad visszajelzést az alvásunkról. Az óra 5 ATM vízálló, tehát lehet vele úszni, ezt ki is próbáltam és jól működött. Arra készüljetek fel, hogy az úszás végén automatikusan elkezdi eltávolítani a vizet a hangszóróból, ezért rezeg és csipog is. Az órához tartozó Mi Fitness alkalmazásban részletesen megtekinthetjük a rögzített adatokat, illetve további beállítási lehetőségeink is vannak. Ez az óra okosabb, mint a legtöbb, amit a csatornán láthattatok, hiszen nyílt rendszerrel érkezik, ezáltal sokkal önállóbb. Ha az a cél, hogy otthon hagyjuk a telefont például futáskor, akkor hallgathatunk zenét offline Bluetooth fülesen, a Spotify vagy a YouTube Music alkalmazás segítségével prémium előfizetés esetén. A 32 GB-ból nagyjából 22 áll rendelkezésre az alkalmazások és a médiatartalmak részére, ami erre a célra szerintem bőven elegendő. A beépített GPS segítségével a sporttevékenységek is követhetőek, ráadásul több olyan futóprogram is van, ami magyarul beszél hozzánk és menet közben instrukciókat ad a gyakorlat folytatásáról. Kezdés. Az alapszintű, zsírégető futásprogramban először gyalogoljon gyorsan 3 percig, próbálja meg pulzusszámát a Z55 és 145 ütés per perc tartományban tartani. Hogyha nálunk van a telefonunk, akkor az internet Bluetooth-on keresztül érkezik, ami eléggé lassú, hiába van bekapcsolva a Wi-Fi, ami ráadásul 5 GHz-et is támogat, sok alkalmazás valamiért mégis a Bluetooth kapcsolatot preferálja, de amilyen appok itt szóba jöhetnek, ez nem akkora hátrány. Ha nincs kéznél a telefon, de csatlakozunk egy Wi-Fi hálózathoz, amiket az óra amúgy automatikusan átvesz a telefonunkról, akkor a legtöbb internetet igénylő app gond nélkül működik. A Samsung jóvoltából van egy egész jól használható böngésző,
ezzel akár YouTube videókat is nézhetünk. Természetesen nem a telefont hivatott kiváltani, de ha gyorsan meg kell néznünk valamit, vagy várunk egy fontos e-mailt a strandon, ez a lehetőség jó tud jönni. Sajnos a rendszer, a Captive portálos, például a Wi-Fi for EU ingyen wifi-kkel alapesetben nem boldogul, de van rá megoldási tipp lent a leírásban. A Google térkép segítségével hasonlóan navigálhatunk, mint a telefonunkkal, ha valamerre el kell fordulnunk, azt rezgéssel és beszéddel is képes jelezni, de offline térképletöltési lehetőség sajnos nincs. A Google Asszisztens is elérhető az órán, angolul, a bekapcsolásához nekem angolra kellett állítani a telefon nyelvét, de miután bekapcsoltam, visszaállítottam magyarra és továbbra is működött. A Play áruházban sokféle alkalmazás található, még többek között kétfaktoros hitelesítő, Shazam, bevásárlólista, naptár, de játékok is vannak. Okos otthonos vezérlésre is alkalmas az eszköz, a Google Home és a Home Assistant is támogatott. Ezeknél az óráknál általános jelenség, hogy egy napnál nem nagyon bírnak ki többet egy feltöltéssel. Ez persze valamelyest függ a használattól, de leginkább annak tudható be, hogy a hardware sokkal erősebb és több feladatot lát el, mint az akár 1-2 hetes üzemidőt ígérő kevésbé okos órák. Cserébe viszont a töltés elég gyors, a gyártó ígérete szerint nagyjából 45 perc alatt feltölthetjük az órát, ami a tapasztalataim szerint tényleg így van. Nálam intelligens módban futott az Always On kijelző, ami azt jelenti, hogy ha kabátot veszünk fel, akkor kikapcsol. Illetve akkor sem üzemel, hogyha nem viseljük az órát. A 3 hetes tesztidőszak alatt többször is előfordult, hogy az Always On kijelző használata során teljesen lefagyott az óra. Ilyenkor nem reagált semmire. A problémát úgy lehet megoldani, hogyha a hozzád közelebbi gombot kb. 10 másodpercig lenyomva tartod, ezt követően az eszköz újraindul. A két lefagyás között érkezett egy szoftver frissítés, de ezt a hibát nem oldotta meg. A második eset pont felvétel közben történt, ezt most láthattátok. Összességében egy korrekt árértékarányú eszközről beszélünk. Örültem volna, hogyha van mobilnet támogatás, illetve egy tekerentjű is hozzáadna az élményhez. A Pro modellben ezek egyébként megtalálhatóak 80-90 ezer forint környékén. A töltés gyors, a rendszer gördülékeny, az üzemidő elfogadható, a funkcionalitás pedig széleskörű, de a gyári szíj fel- és levétele körülményes és kellemetlen, főleg ha szőrös a kezed. A szíj fennmaradó részét bújtatni kell, és többször is úgy éreztem, hogy a feszülés miatt előbb-utóbb ebből törés lesz. Jó lenne, hogyha a bújtatás helyett külső rögzítést alkalmaznának, szerencsére a gyártó kínálatában többféle alternatív szíj elérhető, melyeknél gondoltak erre is. Van egy pár csillagos rész a termékleírásban, például, hogy az elesés érzékeléskor az SMS csak Xiaomi telefonnal küldhető, a hívás viszont más androidos készülékkel is működik. A telefon kamerájának távoli vezérlésére nem tértem ki a videóban, mivel nem is tudtam kipróbálni. Az élő előnézet állítólag csak bizonyos Xiaomi telefonokkal működik, a videófelvétel szintúgy. Kár érte, kiváló távirányító lehetett volna. Szerintem ez az óra a Xiaomi telefonokhoz remek választás, más androidos eszközök esetében pedig azt kell mérlegelni, hogy a felhasználásod esetén kell-e kompromisszumokat kötnöd. A rendszer nem a legfrissebb, de a biztonsági javítások érkeznek hozzá, úgyhogy reméljük, hogy a szoftveres támogatással nem lesz probléma a későbbiek során. Ti mit vártok el egy okos órától? Írjátok meg kommentben. Köszi a figyelmet, találkozunk egy következő videóban, addig is, sziasztok!